Énekkel és tánccal kezdődött a tanév a Szilády Áron Református Gimnáziumban. A jó hangulatról egy nemrégiben alakult kiskunhalasi zenekar gondoskodott. Egy rendhagyó énekórát tartunk itt a Szilády Áron Gimnáziumban. A halasi gimnáziumok közül elsőként bevállalt minket a Szilády. Elméletileg október közepén menjünk majd a többibe, de ők ragaszkodtak az iskolakezdéshez. Szeretném, hogyha a magyar közoktatásnak az énekórával kapcsolatos dilemmái megszűnnének, mert én úgy látom, hogy Magyarország zene nem csak erről szól szerintem. Én Székesfehérvárra jártam jazzkonziba, és ott azért egész más aspektusból nézték meg a zenét, hogy mi is. És ebből szeretnénk egy kis ízelítőt nyújtani a diákoknak. A gimnázium igazgatónője azt mondja, nem is lehetett kérdéses, hogy az első tanítási napot ilyen könnyed hangulatban kezdik majd a sziládisok. Nagyon fontos, hogy közösségi élménnyel induljon ez az évünk is. Úgy gondoltam, hogy ha most mutatunk egy olyan alkalmat, amikor kulturáltan együtt tudunk szórakozni, az az egész év indulásához egy nagyon jó pont lesz. Belényi Gábor, a zenekar basszusgitárosa fontosnak tartja, hogy az élő zene része legyen a mai fiatalok mindennapjainak. Játszottunk már régebben a Szabival meg az Árpival egy formációban, de tulajdonképpen most úgy döntöttünk, hogy megint muzsikálunk együtt, gyorsan sikerült is összerakni egy 8-10 dalt, és ezt szeretnénk megismertetni itt a fiatalokkal a városban. Andányi Vastag Andrea énekzenét tanít a gimnáziumban. Úgy látja, könnyű és komoly zenei programokkal újra meg lehet kedveltetni az élő zenét a tizenévesekkel. A komoly zenei élő koncert ritkassága is döntő lehet abban, hogy a gyerekek járnak-e olyan koncertekre. Hála Istennek itt Halason nagy a lehetőség ezen a téren, és biztatok mindenkit arra, hogy jöjjenek el, mert itt is, Sziládyban is, de a zeneiskolában is, a Bibóban is, minden intézményben vannak nagyon jó koncertek, el kell arra ismerni. Egy másfajta pihenés, másfajta szórakozás, de fontos. A diákok örömmel fogadták a rendhagyó énekórát. Azt mondják, szeretnék, ha többször is lenne hasonló kulturális rendezvény a tanév során. Szerintem mindenképpen feldobja a gyerekek hangulatát, és kicsit úgy jobban bevezeti a nyárból a tanévbe a tanulókat. A rendhagyó énekóra sorozat az elkövetkező hónapokban a tervek szerint minden halasi középiskolába eljut majd. Bűnügy. Megyénkben buktak le a lopott autóval közlekedő személyek. A nagyértékű jármű az egyik Hercegszántó